Kezdődik az egyenes beszéd. Jó estét kívánok, köszöntöm Önöket. A stúdióban itt van már Ónodi Molnár Dóra, a Jelen újságírója, szervusz. És Gergely Márton, a HVG felelős szerkesztője, szervusztok. Lépjünk egyel hátrébb, mindjárt beszélünk a meghallgatásokról is, de egy picit az egész kormányzati struktúráról kíváncsi vagyok a véleményetekre, hogy azóta, mióta kiderült, hogy hogy is áll fel tulajdonképpen a kormány és a minisztériumok, azóta nem voltatok itt. Sok változás van, sok terület van, vagy lett szétszabdalva a külügyek, gazdaság, oktatás, pont fordítva, mint az EMMI-nél volt. Ugye az EMMI mindig megkapta azt a kritikát, hogy nagyon sok terület van egyetlen egy minisztérium alatt. Magáról a minisztériumokról mi a véleményetek erről a struktúráról, Dóri? Azt következetesen viszi a miniszterelnök azt a struktúrát, hogy az oktatás nem tartja egyben, tehát most is többféle minisztériumnál van a közoktatás, a belügynél, ha jól tudom, akkor a felsőoktatás, illetve a szakképzés ez a Csák Jánosnál, tehát hogy ezek nagyon a kontinuitást erősítik, tehát hogy egy sok szempontból látjuk azt, hogy ugyanazok a tendenciák folytatódnak. A környezetvédelmi minisztérium változatlanul nincs, tehát egészségügyi minisztérium változatlanul nincs, tehát az, hogy így egyes területek fellelhetők bizonyos minisztériumoknál, szerintem ez kicsit most átrendezte, meg behozott új embereket. Nem látok olyan nagyon nagy változást. De sem lát. Ehhez képest azért szembeszökő változásnak látom, hogy a előző kormányban azért azt mondta, hogy egy orvosra és egy katonára bízta a EMMI, illetve a honvédelmi tárca irányítását, most pedig rakás politikai vállalkozóra, politikai kapitalistára bízta a kormányának különböző feladatait. Ilyen értelemben megszűntek az teljesen és véglegesen a politikai közeget képviselő emberek a kormányban, megszűntek igazából a szakmákat képviselő emberek a kormányban. Ugye azt láttuk, hogy amikor 2018 után Lázár János kikerült a kormányból, akkor kvázi legalizálta a jövedelmét, hirtelen a bevallásban sokkal több minden jelent meg. Rogán Antalnak is lett egy találmánya, mostanra ez a kormány végleg a milliárdosok kormánya, és hát az, hogy a szakmai kormányzást, tehát egy szakpolitikai kormányzást az előző struktúrában, ott nem azt mondtam, de politikai vonal volt a domináns. A kommunikációs vonal volt a domináns talán. Tehát, hogy volt egy arc, tehát Kásler Miklósról 18 májusában el lehetett hinni, hogy ért hozzá, ezt júniusra persze megcáfolta. De most viszont az történik, hogy az önkéntes katonai múltját felmutató Szalai Boronicki azt mondta a meghallgatásán, hogy ő 10 évet kempózott és lovagolt, és ezért, ja, és a valamelyik felmenője harcolt a Mohácsi csatában. És bocsánat, hogy nemzeti érdek, hogy tulajdona van a cselharci repülőgép gyárban, mert hogy ha már őt emlegetted, ugye sokan azt mondják, hogy éppen ezért összeférhetetlen egyáltalán az ő szorosra húzzák a beszerzés és a leszállításnak a feladatkörét ebben a kormányban, tehát a miniszter megrendeli önmagától, és egy kicsit ilyen értelemben szerintem nem egyedül van ezzel a szoros kérdéssel, tehát lehet látni, hogy a többieknek is elég jelentős üzleti-gazdasági érdekeltségük van, amit rögtön bevisznek az asztalhoz egymással konkurálva, bocsitóra. Csak annyi, hogy hozzá akartam tenni, hogy a hadipari lobbit egyébként normális országokban inkább távol tartani próbálják a kormányok, ehhez képest Magyarországon beemelik egy miniszteri tárcához. Először megbízták azzal, hogy ő akkor ezt, tehát hogy az állam milliárdos hitelre adott kezességet, hogy a leendő honvédelmi miniszter ezt a csehországi repülőgépgyárat meg tudja venni. Tehát azért a leendő miniszternél inkább képződik, vagy jelentkezik az odaszignált vagyon, mint hogy egy lobbista sikeresen venni az akadályt, hogy miniszter lesz belőle. Tehát nem az történik, hogy különböző független karrierbe futó üzletemberek jelentkeznek végül, hanem a politikából tőkét, pénzügyi tőkét kovácsoló emberek kerülnek vissza a kormányba. És sokan azt is a szemére vetik, hogy hát egyenesen az orosz hadiparral üzletel, zárója bezárva, és térjünk át Pintér Sándor, a Dóri oktatás, hát a te területed. Ide került ugye pontosabban a közoktatás, mert a többi nem, amit felsoroltál. Azt mondja Pintér Sándor, hogy oktatni csak ott lehet, abban az osztályban, ahol rend van, rend lesz az iskolákban. Mit szóltok az ő meghallgatásához?
Aki ahhoz szokott, hogy parancsokat hajt végre és parancsokat osztogat, az nem lát mást az oktatásban, csak rendvédelmi kérdéseket és biztonsági kameráért kiállt. Feltenném azt a kérdést, hogy 2 éve van iskolaőr a magyar iskolarendszerben, lett-e jobb ettől a magyar iskola? Lett-e jobb az oktatás? Javult-e a minőség? Az oktatás számos strukturális kérdéstől szenved, ezek közül egyik sem rendvédelmi. Strukturális kérdés viszont az, hogy ma egy Aldi pénztáros, kezdő pénztáros, vagy bármilyen kereskedelmi nagy láncnak a pénztárosa többet keres, mint egy szenior pedagógus. Strukturális kérdés erről az... erről szó volt egyébként a strukturális kérdés olvastam, az, hogy 5 ember került fizika tanárként pályára ebben az évben, annyian jelentkeztek. Szóval, hogy az egész olyan szinten problematikus a magyar rendszer, és annyira ezersebből vérzik, és rengeteg szám mutatja, hogy mennyire alul teljesítenek a magyar diákok, erre biztosan nem egy tábornoki vezényszó a válasz. És hogy reagáljak a kérdésedre, igen, el tudom képzelni, hogy Orbán Viktor azt látta, hogy ez a terület mégiscsak egy nyugtalan terület, a választásuk előtt itt ezen a területen sztrájk volt, a sztrájk betiltása miatt, illetve ellehetetlenítése miatt, amelyet ugye rendeletben szabályozott most a kormány, és lényegében kizárta azt, hogy értelmesen sztrájkolni lehessen, emiatt polgári engedetlenséget hirdettek a pedagógusok, tehát most tulajdonképpen az történt, hogy nem a minőségi javítása a célja az oktatási rendszernek, hanem ennek a lázadásnak a letörése. Tulajdonképpen ez szóba is került, bocsánat, Marci, mindjárt átadom a szót, a Telex hozta le, azt mondja, hogy jogot végeztem, nem ismerem ezt a kifejezést, amit te mondtál, polgári engedetlenség. Nem kommunikál a miniszterelnökkel. Egy személyes polgári engedetlenség sem értelmezhető, nem része a jogrendnek, így nem fogadható el, fegyelmi kérdésnek tekintem. Szerintem nagyon őszinte Pintér Sándor kinevezése az egészségügy, a szociális és a közoktatás területeire. Egyrészt bemutatja azt, hogy problémát lát a Orbán Viktor ezeken a területeken, amit eddig végeztek, hiszen Pintér Sándor egyfajta ponyvaregényből előlépett Dr. Wolf megoldó embere ennek a kormánynak, aki elintézi, elsikálja, rendet rak, ha kell, akkor odaüt, odacsap. Itt ezekben a mondatokban már elkezdte. Másrészt azért is őszinte, mert azt is mutatja, hogy nincsen koncepció ezeken a területeken. Maga a miniszter is ma azt mondta, tehát ami még Csák úrtól hagymázas víziókat hallhattunk, ahogyan Nagy Mártontól is. Pintér Sándor azt mondta, nem fogok műteni, nem értek az oktatáshoz, megtaláljuk a hatékony embereket, rend legyen, ne legyen hálapénz, rakjunk rendet az iskolákban. Tehát megszűnt az, hogy valami fajta víziója legyen arról ennek a kormánynak, hogy mit akar az oktatásügyjel, mi az, amire a fókuszt akarja helyezni, hiszen erről nem tudta egyetlen egy mondatot sem mondani. Nem tudta azt mondani, hogy ebbe az irányba kéne elmenni, vagy abba az irányba kéne elmenni, hogy az egészségügybe pontosan hogyan is kéne rendet rakni. Hát Maruzsa Zoltán által elkezdett irányt annyit mondott, hogyha jól emlékszem, hogy azt folytatják, ami igen, az oktatásban elkezdődött. Nagyon-nagyon avít, tehát, hogy aki egy kicsit is érintett az oktatásban, mert mondjuk a gyereke, vagy az unokája, vagy testvére, akárki kapcsolatban van az iskolarendszerrel, az pontosan fogja látni, hogy olyan szinten van távol a magyar iskola attól, ami a 21. században kéne, hogy az iskola legyen, hogy tényleg fényévekre egyszerűen egy 19. századi iskolamodellt látunk, egy 19. századi tudáseszményt, próbálják a gyerekek fejébe így frontálisan belenyomni a tudást, meg a lexikális tartalmakat, miközben a teljes fejlett ország oktatási piaca nem erről szól. És egyébként az egészben engem az bosszant a leginkább, hogy a 2012 és 2013 között egyébként lényegében kinyírt alternatív iskola piacon megmaradt egy-két iskolában tolongás van, és a fideszes káderek gyerekei oda járnak. Mert a fideszes káderek pontosan tudják, hogy az, amit egyébként az átlag magyar iskola nyújtani tud, az mennyire köszönő viszonyban nincs azzal, amit egyébként az iskolának nyújtania kéne. Menjünk tovább, mert rohan az idő, alig maradt 4 percünk, és szinte az összes meghallgatásról szerintem tudnánk legalább ennyit beszélni. Mindegyikről kiírtam pár dolgot. Rogán Antal azt mondja, a titkos szolgálatok lépjenek fel a háborús propaganda ellen, ugye ő felsorolta, hogy mit vár el a titkosszolgálatoktól, mert hogy ő hozzá került. Marci, mit gondolsz az ő beszámolójáról?
Hát ugye ez egy lépés lenne abba az irányba, amit a visegrádi négyek többi országaiban történik, csak ott ugye akkor az orosz propaganda ellen kéne föllépni. Azaz, ami történik Csehországban, történik Szlovákiában, és történik Lengyelországban is, hogyha azt hagytam még ki. De az ő szavaiból azért nem ez derül ki. Tehát, hogy nem azt sejtjük, hogy a háborús propaganda mint nemzetbiztonsági kérdésnek a felvetése az éppenséggel abba az irányba hatna, hogy az agresszornak a rémhíreit és fake news-ait megpróbálná hatékonyan megakadályozni, már csak azért sem, mert láttuk, hogy az orosz barát propaganda összeért a Fidesz barát propagandával a háború kitörése idejében, legalábbis a trollok nagyrészt ugyanazokat a üzeneteket nyomták, mind orosz oldalon, mind Fidesz oldalon. Tehát ezek rossz jelek. Én egyetértek Panyi Szabolcsal, aki azt mondta, hogy a legorosz barátabb kormány alakult itt a honvédelmi miniszterrel, Szijjártó Péterrel és Rogán Antallal. Pedig azt Rogán Antal azt mondta, nincs orosz befolyás, 2010 előtt volt ez a jellemző, ezen a meghallgatáson mondtam. Biztos véletlen pottyant ide az a kémbank, nem olyan régen. Vagy biztosan direkt véletlenül adtuk ki Oroszországnak azokat a fegyverkereskedőket, akiket Amerika is kért. Vagy biztos, Szijjártó Pétert ki be a orosz titkosszolgálat külügyi informatikai rendszeren. Ez is szóba került, jön Vadai Ágnes, megkérdezem majd, és hogyha Szijjártó Pétert említetted, akkor ő ugye beszélt arról, hogy feladatul kapta Paks 2 felgyorsítását, tehát nyilván az a beruházás sem áll le, pedig hát az Európai Parlament egy állásfoglalást már kiadott ezzel kapcsolatban. Illetve hát a hosszú távú gáz szerződésnek a előnyeiről beszélt. Én egyszerűen nem értem, hogy ebben a háborús helyzetben egy olyan kormány, amelyik azt mondja, hogy a jövő orientált és stratégiailag a megfelelő lépéseket hozza, miért nem tesz lépéseket az energia függetlenség felé, még akkor is, hogyha most nem lehet ebben a pillanatban lemondani olajról, gázról, a Paks 1-es atomreaktorokról, de hogy ennyire egyértelműen masírozzunk tovább Oroszország irányában, és a egyik legorosz barátabb miniszter alá kerüljenek a titkos szolgálatok éppenséggel a sokkal inkább atlantistának tartott Pintértől elvéve, ezek rossz irányba menő folyamatok pont egy olyan helyzetben, ami most zajlik. Már csak egy mondat, hogy még a legtisztábban működő demokratikus jogállamban is a titkos szolgálatok az egy kényes kérdés. Ott általában tényleg a legfethetetlenebb emberek állnak, hiszen olyan akciókat és műveleteket kell ellenőrizniük, amelyek titokban zajlanak. Ehhez képest megkaptunk a titkos szolgálatok élére egy olyan embert, akinek finoman szólva is sok sötétség van a múltján, hazudott a nyilvánosságba, ugye helikopterezett, ugye mint kiderült, mégiscsak helikopterezett, bár ő azt nyilatkozta, hogy nem helikopterezett, hogy hozzak egy ilyen számunkra fájó emléket, és egészen egyszerűen problematikus, hogy egy ilyen ember vezeti a titkos szolgálatokat, akiről már hát ugye kiderült többször, hogy nem, és egy normál jogállamban a letelepedési kötvények sztori az eljutott volna bírósági szakba, mert ugye ott azért azt láttuk, hogy hát bűnözők érkeztek be az országba. Mindig azt szoktam mondani, hogy kevés volt az idő, most aztán tényleg kevés volt, de nagyon-nagyon sokat tudtunk volna még beszélni. El se jutottunk oda, hogy a médiát ma hogyan fenyegette meg Rogán Antal Kocsis Mátéval párban a nemzetbiztonsági kockázat kapcsán. Köszönöm, hogy jöttetek, folytatjuk még egészen biztos. Köszönöm.